Közel 70-nel több világos esténk lehetne, hogyha nem állítanánk vissza az órákat ma éjjel. Egy telekommunikációs szakember évek óta azért küzd, hogy Magyarország időzónát ugorjon, szerinte ezzel akár évi 5 milliárd forintnyi áramot is meg lehetne takarítani. István folytatja most a részletekkel a vendégével. Mégpedig Herman Gáborral, azzal a bizonyos telekommunikációs mérnökkel. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Gábor, hát ugye mi a GMT 1-ben vagyunk. Igen. Ez a Greenwich-től számított Greenwich plusz 1. Így van. Ehhez képest ön azt mondja, hogy ha a plusz 2-ben lennénk, akkor nekünk sokkal jobb dolgunk lenne. Tehát gyakorlatilag abba az időzónába kerülnénk, ahol most Románia van, ugye? Így van, vagy Erdély. Vagy Erdély, például. Ha már ott égnek a tüzek, így van. Így van. Igen, hát a GMT plusz 1-es időzónában vagyunk, és ugye biztosan sokan tudják, hogy ez az időzóna, amire holnap éjszaka vissza fogunk tekerni, ez Magyarországnak az alapidőzónája, tehát ez az, amiben mi jelenleg benne vagyunk, és ehhez képest a tavaszi óraállításkor előreállítjuk az óránkat, és ugye ennek az egyik legnagyobb haszna az az, hogy nyáron tovább van világos. Tehát, hogyha nem tekernénk az órát előre, akkor gyakorlatilag nyáron is minden este 3-4-8-kor, még a leghosszabb napokon is lemenne a nap, és reggel pedig hajnali 3 óra után elkezdene világosodni. Én azt hiszem, hogy nem sokan vannak fönt nyáron sem hajnali 3 óra, hát 3-4 magasságában, amikor elkezdene világosodni, és ugye, hogyha előre tekertük az órát, akkor ennek az értelme, hogy ez egy órával később csúszik. És a GMT plusz 2 időzónát Magyarországnak című javaslat, az pedig ezen változtatni, ezen a renden, mert én és azok, akik a Facebookon így beszélgetünk erről, azt gondoljuk, hogy az esti világosság az a ma emberének sokkal fontosabb, mint az, hogy reggel adott esetben 2 órán át, amikor alszunk, akkor, vagy másfél órán át, amikor alszunk reggel, hogy világos legyen. Ez rendben van, és a nézőink grafikákat is láthatnak ezzel kapcsolatban, de ez nem kérdőjelezi meg adott esetben Greenwichnek a jogosságát? Ugye az egy megállapodás volt annak idején a 19. században. Hát igen, tehát az időzónákat, azokat 131 éve hozták létre a Washingtoni Meridian konferencián, és ott Magyarország még már képviselte magát az osztrák-magyar monarchia részeként, és azóta nagyjából benne vagyunk ebbe az időzónában, ugye ott nem volt előtte semmi, kialakították a rendszert, és mi itt vagyunk ebbe benne. Ugye ez 131 éve volt. Én nekem az a véleményem, hogy ennyi idő után érdemes lenne adott esetben megvizsgálni, hogy ez a nagyon régi döntés, ez még éle a ma emberének, vagy nem él. Meg kéne nézni azt, hogy az emberek mikor kelnek általában, mikor feküdnek, és úgy beállítani az órákat, hogy az jobban a társadalom nagyobb részének alkalmasabb legyen. Na de mérnök úr, hát gyakorlatilag már 1907-ben, amikor William Willett felvetette ennek a lehetőségét, hogy itt változtatni kell a téli-nyári időszámítást, már akkor fölülbírálták ezt, tehát gyakorlatilag hát próbálta rendbe rakni ezt a dolgot. Aztán utána a háborúk idején általában el szokták ezt felejteni, mert ugye ott pontosan kell az órákat összehangolni a hadmozdulatokhoz, és akkor hirtelen elfelejtődik a téli-nyári időszámítás. Na most, hogyha mi ugye átkerülünk egy másik időzónába kvázi, ezzel azt érjük el, hogy valóban később sötétedik, de későbben is világosodik. Tehát ugye Willett azt mondta, hogy azért kell télen visszaállítani az órákat, hogy később sötétedjen, tovább lehessen dolgozni a földeken, de később is világosodik akkor. Ha korábban kellnek, akkor ugyanott tartunk. Én úgy gondolom, hogy Magyarországon túl korán világosodik az évnek a jelentős részén, és az embereknek a nagy többsége, és amiről ez a javaslat is szól, hogy én összevetettem azt, hogy készítettem egy ilyen becslést, amiben így végignéztem, hogy különböző ember típusokat vettem alapul, hogy ki hány órát alszik, hányan lehetnek így az országban. Ezt így próbáltam megsatszolni, és ez alapján vettem persze azt a táblázatot, amiben benne van, hogy adott esetben az évben mikor kell a nap, és mikor nyugszik a nap. Ezek voltak a kiindulási pontok, és akkor ebből így levezettem azt, hogy mondjuk, hogyha valaki reggel 6-kor kell, és ő mondjuk a nap meg 5 óra 45-kor, akkor ő aznap elvesztett 15 percet a napsütésből, és akkor ezeket az adatokat
így szépen összeadogattam, kidolgoztam a 4 lehetséges megoldásra, ugye, hogy a mostani óraigazítással, mostani időzóna óraigazítással, nagyon sokan nem szeretik az óraigazítást, tehát hogy az óraigazítás megszüntetése nélkül, ugye, hogy visszatérnénk az alapidőzónába, és vettem a javaslat szerinti GMT plusz 2 időzónát az óraigazítás megtartásával, illetve anélkül. És hát a számítások azok azt mutatták, hogy gyakorlatilag, hogyha Magyarország előre tekerni az órákat 1 órával, akkor olyan 131 gigawattóra energiát tudna körülbelül megtakarítani csak világításon a mostanihoz képest, és ez ilyen lakossági áron, ez durván olyan 5 milliárd forintnyi megtakarítás lenne ez évente. nagyon jól hangzik, de ha jól értelmezem, hogy ön vette egy Excel táblát, és minden lehetséges számot, ami ezzel kapcsolatban van, beleírt, és a végén ez kijött belőle. Sőt, ez az egész dolog fönt van a nem a Facebookon, az interneten, le lehet tölteni, bárki megnézheti, és hát utána elkezdtük végigvenni így a járulékos Mit hasznokat. keresett meg ezzel? Ne haragudjon, hogy itt félbeszakítom. Kik mondták eddig, hogy nem? Nem mondta senki azt, hogy nem. Az Tehát mindenkinek tetszik, akkor miért nem csináljuk? Hát szépen lassan pörög föl ez a dolog, egyre több a támogatója ennek a dolognak, és az eltelt pár év, amíg ez itt így a Facebookon így keringett így szép lassan, az nagyon jót tett ennek a dolognak, mert voltak kritizálók, akikkel így az ember elvitatkozgatott, és akkor ezekből összeépült egy olyan érvrendszer, ami gyakorlatilag ezeken a gazdasági dolgokon kívül az emberi oldalát is nézi ennek a dolognak. Mert hogy igazából a legjobb dolog az egészben az az, ami az embereket érinteni, mégpedig az, hogy az év minden napján, minden este 1 világos órával hosszabb lenne. És mondok egy példát erre, hogyha például húzunk egy képzeletbeli vonalat este 8 órakor, és megnézzük, hogy a lehetséges időzónákban hány órától, tehát hogy melyik dátumtól meddig van világos este 8 óra után, ez az embernek a legértékesebb ideje, amikor a szabad ideje van, tehát, hogyha meghúzzuk ezt a képzeletbeli vonalat, akkor azt lehet látni, hogy most 101 este van, este 8 óra után világos, és hogyha előre tekernénk az óráinkat 1 órával, akkor pedig ez 170 este lenne, ez 69 estével több, amikor világos van este 8 óra után. Ez általában a tavaszi és az őszi időszakban jelentkezne ez a 2 hónap. Herman Gábor, ez így nagyon jól hangzik. Akkor tessék harcolni tovább. Én támogatom. Igyekszem. Köszönöm, hogy eljött. Köszönöm szépen.